Hello, szavaztok! Üdvözlet a stream, illetve a VOD nézőjének. Folytatjuk tovább a franchise végigjátszásunkat. Szépen összevárunk itt mindenkit, és akkor utána kezdjük. Hello, szavaztok! Ez az utolsó chapterünk a Layers of Fear franchise-ban, úgyhogy kenjük neki. Nem tudom, mennyire fog kapcsolódni a régi történethez. Hangos a cinematic. I once had it all. My palate was sated, nostrils stimulated, standing venerated. Új karakter. And one day, you took everything away but shame and pain. I'm still not sure what game you're playing, but I'm back. Egyértelműen az első résznek a hangulatát próbálja megcélozni, de más lesz a történet, más lesz a karakter. Nem tudom, mennyire illeszkedik bele, vagy ez egy különálló dolog lesz. Lehet, hogy itt mégis csak kapcsolódik az első játékhoz? I'm taking what's mine. És mi a tiéd? 10 évvel korábban. Elmeséltük azt, hogy mi volt 10 évvel korábban. Hogyan jutottunk oda, ahol az elején vagyunk. Jönk egy szobába, de megbaszó. Szebb, az biztos Unreal Engine-et. It made me think of your poem. Congratulations! Jó. Van egy kis lámpásunk, és... Ő itt az író. Tehát akkor most író lesz benne, nem festő. Azt nem értem, hogy most ennek mennyi relevanciája van, hogy bejöttünk azon az ajtón azért, hogy azt a két dolgot itt megnézzük a szobában, utána megyünk a picsába. Ez az, nyisd magadra. Ez egy... Hát... Nem, pincébe nem megyünk. Oda nem megyünk. Apero. Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home. The whole lighthouse is at your disposal. Assza. Hát igazából csak üdvözölnek minket. A management zárva van. Pedig nyitva van. Hello? The author of the winning essay will receive an opportunity to write the book on the subject in our lighthouse, accommodated especially for this purpose. Jó. Miért csak ódtál te be? Ki lehet nyitni? Nem változott. 1955-öt írunk, az, hogy milyen nap, azt nem tudom. Zárt ajtó. Huh? Whole lighthouse is at your disposal. My ass. Woody. I'm an adult, Mama. Crippled or not, I can take care of myself now.
Igen. It's time for you to focus on yourself. I can't wait to read that book. Várjál, akkor lehet, hogy nem a dude az író, hanem mi vagyunk az író. Hogy mondod? Lehet, hogy mi vagyunk az írók, nem pedig a dude. Ezt utálom. Be lehet menni, úgyhogy nem. Hello? I received the word that you came to the lighthouse. You find everything to your liking. Well, that was fast. Yeah, I'm here. I'm very pleased to hear it. Now, are you writing? What? Még nem. De honnan tudja, hogy írók You vagyunk? must understand, Mrs. It is imperative that you Nem start mondja a your nevet. work as soon as possible. I Miért nem will mondja a remind nevet? you that you signed a contract. Milyen szerződést írtunk vele? It is very specific on the timeline. I would advise Csoda. you abide by it. Goodbye. Specific on the timeline. Mi van? Now that was a conversation I was too sober for. Ja. Haló. Ez fölfele megy. Autoford. Miért nem lehet ide fölvenni? Miért baszakodik ez is? Our sources say 428 entries have been submitted to the agency. The entry that won was surprising, to say the least. It wasn't a scholar who won it, nor someone with proper education that would give him an understanding of life. It was a sensationalist, a horror writer, and Horroríró. Várj már, most mi is olyanok vagyunk, mint ellenvég? Miért vannak olyan szavak, amiket nem mond ki? Van valami olyan beállítás? Csúnya szavakat nem mondjon ki? Voltunk. Ez nem változott. Hát akkor pince time. De változott valami? Mi mondod? Várjál. Írni kell. Persze megnézzük a pincét. Ó, de nem. Nem. Azért. Kurva anyád. Semmi. Ó, paperó. look, I'm aware of the rat's presence, okay? Patkányok. But nothing can be done about it. They've been on this island as long as anyone can remember. It's in our best interest to leave them be. Hát akkor valamennyire csak hajaz az első részre. Ezért jöttünk le ide? Megnézzük a generátort? Legalább tudjuk, hogy itt van. Lehet szar... Ez pislákod? Nem, ez már elaludt. Kurva anyját. Ennyire nem baszakodott. Akkor menjünk írni, nem? Mi változott? Mi tetszett ez a hang? Papero ugyanaz? Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat. Ugyanaz. Várj már, most megnézem, azért is megnézem. Van valami olyan állításunk? Nem, nincs. Vagy nem azért nem mondja ki azokat a szavakat. Mi változott itt? De cuccok itt vannak. Nem volt nyitva. Oh no. Festmény. És a patkányok. Kenjed neki?
Ezt a festményt nem láttuk mi az első részben? Miért van itt egy nyelv? Miért csukódott be? Might as well make some good use of the phone while I'm here. Hello? Hi, darling. I'm calling to let you know I'm here. Can you believe the agency already called to see if I was working? That's insane. Did you at least have time to settle in a bit? How's the lighthouse? Inspiring? Spooky? Haunted? All of Mondhatjuk. these things. I was just looking around and it's certainly something. How are you? Do the meds work? Don't you worry about me, Mama. This is your time to do your work. To live your life. Akkor a fiával beszél. Well, maybe you're right. I should probably get to it then. Bye, son. Love you. Love you too, Mama. Érzem azt, hogy a kedves íróhölgyünk nem teljesen épelmélyű. De volt kapcsolva a villany? De itt még mindig nem lehet se felmenni, se le. Itt ugyanazok a cuccok vannak. Jó. Lent voltunk. Nem lehet mindent kinyitni. Most vagy megyünk hangok irányába. Ez az ajtó még zárva van. Lent voltunk. Itt nem változott semmi. Esetleg írni lehet, vagy azzal mozdulunk előre. Painter Story. I know how you must feel. Várj, ez az első Lost. rész. Alone. Hopeless. Ez az első You rész. probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Ez Finish it. konkrétan az első résznek a mondatai. Igen. Az a Dorian Gray, tudjátok, hogy menj már a faszomba. Ez az első rész újra keverve Unreal Engine 5-ben. Ez az, bazd meg. We would like to ask you to cease bothering our pest control specialists, as well as refrain from sending us any more of your highly inappropriate letters. All of our employees that visited your house reported absolutely no signs of a rodent infestation of any kind, and as such, decided not to act further than a prophylactic spraying. Please treat this letter as a final warning, or else the next envelope you'll receive will be from our lawyers. Ha abból fog állni a játék, hogy az előzőleg végigjátszott játékokat újra végig kell játszani Unreal Engine 5-ben, akkor nagyon szomorú leszek. De nagyon. I didn't touch the workshop, just like you asked. Although I can't imagine the mess that's inside. Also, if you care so much for that room, maybe you should pay more attention to where you leave the keys. I brought them back to your office. Jó, azért vannak, amik nem voltak benne, de kinda azért ugyanaz. De van a whisky is. Újra vannak keverve dolgok, oké, értem. De nehogy már megint végig szopjuk az egészet. Igen. A festőnek a cuccai. Itt a konyha. Figured you'd be up all night, Jó, so I ezek a made you a levetlen little treat. voltak ott. Oké, ezeket el You lehet know, I olvasni. bet even Rembrandt occasionally took time off from being brilliant and snored his head off like the rest of us common folk. I know!
In other words, get some sleep, you big dummy. I love you. Nagyon jó nekünk. Ezt ugyanúgy leírtam. Csak ugye nem volt hang alá festés, hanem meg kellett olvasni. Ugyanazok. És ugyanaz megtörténik itt, mint ami az első részben, mert akkor teljes mértékében aláírja azt az állításomat, hogy lemásolták. Mindjárt kiderül. Vagy csak így lehet mászkálni? Nem tudom. Megnézzük azt a szintet. Ott a fürdő, mindjárt bemegyünk. I'm sorry for yesterday. You were right. I overreacted. It's just that Igen. this isn't about me. It's about her. Everything I do with her best interest in mind. I guess I've always believed that in an imperfect world, it's worth it to strive for perfection. Now I'm starting to sound like my father. I will work on my temper, though. Promise. We'll talk later. Igen, annyit kell tudnunk azért erről az emberkéről, hogy belemerült egy kicsit nagyon a munkájába. Ez a kutyának a körve? Aha. Akkor belevonták ebbe a DLC-t is. De azért teljes franchise-t belevontak ebbe az egy játékban, nem már? Lehet... Na! Végre! Sose lehetett az első játékban lehúzni a bodit. Vége, van izénk? Van tükörképünk, eddig nem volt. Nem lehet felkapcsolni? Bugos? Bugos, nem lehet felkapcsolni. How the hell did they fuck up the length? Igen, meg tehát annyira belevelt, tehát levágtuk az egyik lábunkat, az egy műláb. Hát ugye a saját testrészeinket használtuk fel a festményünkhöz. Igen, a patkányméreg. Patkányírtóvállalat. Patkánycsapda. Belemegyünk, akkor meg... Igen. Ez teljes mértékében megmaradt. Oké, és akkor menjünk fel az emeletre, mert ott is úgy kezdtük. I'm so sick and tired of us talking through these notes. We live in the same house, for God's sake. Igen. Come talk to me when you're done, before you go to sleep. Annyira nem beszéltek, hogy leveleket írtak egymásnak. Hát akkor balról jobbra, ahogy szoktuk. Ez a kis... Kezdődik. Ez a kislánynak a szobája. Ugye volt egy lány. Geci hangos az első. Igen, csak nincs rajta a papa. Vagy ez az lenne? Nem tudom. Hey. Nem minden teljes mértékében olyan, inkább csak végig lehet menni az egész házon. Bár nem tudom, annyira nem emlékszem, hogy az első része nem most játszottuk még akkor évelején. Igen, ez az iroda. Ki lehet nyitni a szekrényeket, csak fölösleges. Iván egység. I'm sorry. I'll make it up to you. Tonight it's all about you and me. Let's make it special. You promised! Lehet mindent kihúzni. Ezt mondjuk ezt nem is láttuk. Őt láttuk. Nincsen észtörög. A pince kulcs volt. Azt hiszem, mintha a pince kulcs lett volna.
Még itt elidőzünk ezen az emeleten. Working all night. Don't wake me up. Kinyírta magát, vagy mi? Ez a hálószoba, ugye? Nincs itt a a Wulzel. Faszba hívják. Might not be a household name yet, but just give her time. The incredibly talented multi-instrumentalist gave an astounding performance last night, winning over even the most ardent naysayers. Quote, "She was simply astounding. I haven't seen such passion, energy, and skill in years," stated famed pianist Daniel Richter. He was not alone in his praise. It seems even Anthony Giles, one of its harshest critics, has finally seen the light. Giles had previously made disparaging comments about the artist, stating, quote, "There's more to performing music than enthusiasm in a pretty face." When asked if, after witnessing last night's performance, he regrets these words, Mr. Giles gave us a look that can only be described as a mixture of awe and embarrassment. Pressed for an answer, he simply said, "Yes." We caught up with the star. Ugye itt az asszonyát bálványozták, mert ő meg az éneklésben volt jó, még a Poli meg a festésben. Ja, meg közbekente ezt a hangszert is. Csaj. The long-awaited opening of the Galactic Department Store turned into hell on earth when the building's wiring burst into flames. While the majority of the visitors managed to reach the emergency exits in time, several unfortunate attendees were trapped in the back of the building, having no chance to escape the raging inferno. The exact number of casualties has not yet been determined, although it is estimated that at least a dozen people have been severely injured. The owner of the Galactic, Ronald Sheffield, has so far declined the comment on today's tragic events. És itt sérült meg ugye az asszony, itt égett le a fél arca, és ezután kezdte el festeni, hogy legalább festményen szépen nézik, vagy nem tudom, tehát emlékeztesse a múltra, amikor még szépen nézett ki. Bandázsok. Ez a botunk. Sorry, couldn't sleep. The leg's been acting up again. Igen. Figured I might as well do some work. Hát annyira bele volt merülve a munkába, hogy aludni nem tudott. Meg az italt azt szerette. Még nem lehet kinyitni. Nem lehet kinyitni. De amúgy ez a két szekrény, ez amúgy tele van amúgy porral. És ránk borult volna elméletben. Jó, akkor itt ez over. És akkor megyünk a pincébe? Kurva anyád. Várjál, pincében nem voltam. De arra sem emlékszek, hogy kinyitottam volna. Már lehet, hogy kinyitottam. A patkány. És ott jobb oldalt volt valami papír, ugye? Igen, szerintem ott. Óra. Tehát javarész, most azt látom, hogy a textúrázást átrakták a Unreal Engine 5-re, illetve a leveleket módosították. Értem? Arra, hogy hangolámondásos lett a levél, tehát nem vagy köteles olvasni. Igen, mert ugye meg lehetett nyitogatni itt a dolgokat, meg lehetett interaktálni, most már ezeket nem lehet ebben. Inkább szerintem ilyen úgymond speedrun-szerűen újra lehet nézni a dolgokat Unreal Engine 5-ben. De még így sem vagyok boldogabb. És itt a festményünk. Az zavar most engem, hogy ezek itt most miért üresek. Itt a főtörténet, ott a DLC. Most újra kell játszani. No, this is private. Ez nem volt benne.
Lehet, hogy mégiscsak van benne valami változtatás, de... Nekem túlzottan hajaz. Itt van a 6 szekrény, amit ugye nem lehet kinyitni. Basz meg! Ne szopassál már! Nem már! Get it right this time! Basz meg! Akkor kezdjük előről az egész franchise ebben a játékban. So passionate, so talented, and yet they wanted to build something so ordinary. Várjál. A home, a wife, a family, peaceful life. Betrayal of everything that made them both artists. And yet, they clung to it. Várjál, de most írói szemszögből nézzük. Tehát most nem akkor nem az ő története. Ő csak... Tehát a... Festőnk története az csak látványban. We are truly thrilled to hear that you accepted our Az humble író proposition. története az, ami... After discussing dates with my colleague, we find this date the best time to open the exhibition. We need time to set everything up. Getting a piano to our gallery will be no small feat. Az a baj, hogy te... Just out realm. Adjál meg ugyanazok a cuccok, mint az első játékban. Ott van Rákóczi. Szevasz. They don't understand what it takes to make a good painting. Itt van Rákóczi. The work doesn't start with the brush. Just like family doesn't start with marriage. It starts with canvas. Mondtam, hogy valonnan ismerős a kép. Hogyan került ki ebből a házból a kép, amikor leégették? Spoiler alert. Tehát leégették az egész házat. Menj már, van collectible. First step is the hardest. I can't remember the last time I wore these. Hát van csomó dolog, ami igazából nem is volt benne. Oké. Elég sok minden rémlik azért. Ahhoz kulcs kell. Igen, ez nem tartalmaz easter egget. Új, várjál már. Ilyen nem volt. Mekkora geci. Egy kulcs. Már ilyen cuccok nem voltak benne. Változtattak a jumpscare-eken. Meg úgy, hát nagyjából. Now a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Várjál már, megváltoztatták a izét. Never forget. Mit? Ez az ajtó nem volt itt, azért kezdjük ott. A fasz. Mi a nem, változtattak a sztorin is akkor. Miért nyitjuk magunkra ezt a szart? Bazd meg. Erre valamennyire emlékszem. Csak kódjál be. Meg fog baszni? Nem. Miért emlékeztem? Again? I think I have the music for all the paintings now. I'm going to play it for you this evening. You're going to love it. Aha. És vagy semmi lámpa? Jobbkatban vagy semmi. Jó, nincsen lámpánk, sötétben megyünk.
Hát akard már el. Szóval én is alig látok valamit, nem csak hogy ti. Megfordulok, itt lesz a hátam mögött, ugye? Igen. Erre emlékeztem. Nem jó így. Ezt végigjátszottuk előtte. Tudom a jumpscare-eket. Sorry I haven't written in a while. I've been swarmed with work. I gotta tell you, your last letter was troubling, to say the least. I just can't believe she would set fire to your old paintings. Why would she do that? The lady in black especially? That was your tribute to her, wasn't it? I don't know what to tell you except to get her some professional help pronto. You could probably talk to someone as well. With all that's happened, I'm sure it would do you some good. I probably don't need to tell you that the buyer was sorely disappointed with the news. The new pieces just aren't selling as well as the classics. Anyway, I'll keep looking. You just hang in there and focus on your work. I know you still have it in you. I believe in you. Húzzuk meg. Mi volt odaírva? Can't fight her, she will break you. Hát... Mi mondod? Potkány. Look closer. Jó, de nem tudjuk még a kódot. Look closer. Lehet, hogy nem is azt... Nem tudom, hogy beleszaladtak. No matter what we did, the fireplace just wasn't enough to warm this room. Meg kell gyújtanunk az összeset. Még egyet kihagytam volna. Nem, azt hittem valami szám. Don't be scared. It's just a book, Birdie. 6, 9, 4. Egy kulcs. Ezzel megyünk át a másik oldalra, ugye? This is fine. This is good. These are great conditions. I can finish it. I can. I will. I need to. For all our sakes. For our family. For our family? Or just for you? Go on. Tip the scales. Ja, hát eléggé tönkrement neki a házassága. Melyik szint válasszam? Ajaj. Hát igen. Hiába megyek közel, tehát ez nem basz meg. The green of her eyes. The red of my paint. Ha zöldet választom, a szem... Itt lehet what the Várjál, ez... Igen, és az... Nem tudom, hogy most festővel vagy nem, menjünk erre.
Egyet lehetett felrakni. Prosthesis snatchers, insatiable bastards. Can't afford a new one. Why the damn leg? Megváltozott a hangja. Shapeless dreams. Az nem tetszik az a hang. I had the most beautiful dream last night. I dreamt he came to... Jó, nem érdekes. He will break you. She will break you. Don't worry, you're not alone. Perfect relationships may look great on the silver screen, but the rest of us mortals have to face the simple truth. Nobody's perfect. And you know what? That's fine. In fact, many loving couples struggle with day-to-day life in a relationship. This does not make them any less special. It just takes some work. And we're here to help. Our consultants, all trained experts in their field, will help you identify the source of your troubles and deal with it at your own pace. Whether it's simple miscommunication, money problems, or conflicting personalities, where there's a problem, there's always a solution. And remember, it's never too late. Hát persze, hogy nincs soha késő. I think we should drop the toccata here. People won't be able to concentrate on anything but your music. It's about our family, after all. About both of us. I'm sure Thomas would agree with me. Thomas, kill Thomas. Volt ilyen. Mi van? Mi van? Várjál, hogyha másikon keresztül... Azt hittem, hogy másról is nyílik ki valami ajtó. Bassz. Mi a franc történik most? Mi van? De ezt miért csak így látom? Nincs ott ajtó. Itt kéne ajtónak lennie, nem? De ezen keresztül kéne szerintem meglátni, vagy én nem tudom. Mást nem látok. Rákóczi. Hát arra sem megyek ki. De látod, akármerre megyek, ez elmegy. Így elfordultam és így itt marad.
Igen. Ez elég jó volt. Áha! A kis cselesek. Ez a konyha lesz szerintem. How can two people who once loved each other so fully, so profoundly, drift so far apart? My husband barely speaks to me anymore. He just slithers in and out of his study, obsessively working on one failed painting after another. He won't even sleep with me anymore. I can tell he's disgusted by me. The look he gave me the other day. That pathetic, hurtful look. A combination of shame, guilt, and repulsion. I've come to realize that I've become a monster in my husband's eyes. It feels like nothing a woman should ever experience. Still, being the good wife that I am, I decided to realize my husband's fantasy. If he thinks me a monster, I will sure as hell act the part. Hát igen. Oh, a fekete lábnyom. Igen, attól félek, hogy túl unalmas lesz a játék. Hogy végig kell menni rajta megint. Watch him drown. Owner. Dear sir or madam, we must kindly, albeit strongly, urge you to keep your voices down during the night. Your marital problems, while regrettable, are a private matter and should remain that way. They are certainly of no concern to us, and especially our children. Please, consider that not everyone is a freelance artist. Some of us have to get up early and work for a living. We need our sleep. We must also warn you that if things continue the way they are now, we will be forced to call the police. Ezt a szomszéd írta. Nyilván a hangokra és a zajokra való tekintettel legközelebb hívja a rendőrséget. Kicsirázás, de mi van, ha a szomszédját alakítjuk? My home is my castle. Locked inside, I am safe. Fasza. De gombászati gomba. Miért nőtte be? Hiányzik valami tuti. Paradoxon. Going in circles. Igen, tudom. Tehát, ha viszont ez meg lehet törni azzal, hogy megfordulok és visszafele megyek. Nem, mert nem engedi a játék. Arra nem tudok menni. Igen, tehát itt a bor. Meg itt van... Mi? Elmész a picsába. Hát most honnan tudja? A bort kell ide rakni? Vagy nem? Vagy lehet, hogy attól függött ez a szoba, hogy mit rakok oda. Ez a sok hal. I hated it. Always felt as if it wasn't my hand that wrote the letters when using it. Nincsen... Domino, de nincsen lámpa, érted? Out of water. Nincsen lámpa, hanem a gyertya oda van rakva a lámpához.
Wow. Ez a sok hal. Kiesett a képből? Tehát, most actually kiesett a képből a sok hal? Keresztül kell menni a izén. What we witnessed today, while entirely worthless in artistic terms, might be an invaluable case study for psychologists. These harsh words came from none other than Jason Hughes. The famed critic was one of the first to appreciate the works of, and whose praise once contributed to his first spectacular success. When asked if such brutal criticism was indeed called for, especially in light of the recent tragic events, Hughes responded, quote, "As critics, it is our duty to critique art, but not to judge the artist. The man has been through a lot lately, and obviously it has taken its toll on him. Still, if we were to remain silent and pretend this is even remotely acceptable, we would be doing the artist a disservice." Other critics were only slightly more lenient, as the... Igen. Tehát már kritizálták az emberkénket is. Oké, és egy hiányzik még. Ölkömöt meg lehetett tekelni, csak nem tudom, hogy történik akkor. Tudom, hogy történik-e akkor valami. Régebben, mintha történt volna. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Igen. Kérte meg a kezét. In an unexpected experimental streak in his usually conservative endeavors, Thomas Caldwell hosted an extraordinary exhibition opening in his gallery. Quote, "This is a great day for me and my wife," said in the opening speech. Quote, "For us, this is not only an exhibition, this is how we want to live our life. Music accompanies my paintings just as she will accompany me in the future." It is rumored that after the exhibition, some kind of arrangement was set between Caldwell and... Mond, azok a nevek vannak kitakarva, szerintem, akikkel vagyunk. Azért nem mondják a nevet. Lehet, hogy valami olyan emberkét alakítunk, aminek köze van mindhez. Have a responsibility. Watch out. Finish it. She's closed. Watch out, stay away. The heck? Hogy mondod? Jó, maradsz ott, ahol vagy. Elmész a picsába. Átbaszom az ajtót. Ó, ne. Linen will do. Anyone can paint on a linen canvas. I am not anyone. Nem. Nem játszották el újra. De. First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Tehát lenyúzta a dúd a saját bőrét azért, hogy készíthessen magának egy vásznat, amire majd festhet. Persze, hogy erre nyílsz, rohadjál meg.
Miért vagyunk itt? Be kell jönnöm ide. How can two people who once loved each Igen, de ezek azok, amiket megtaláltunk. Igen, ezek azok, amiket megtaláltunk. Rendesen fest. Igen, ez ugyanaz lesz. Változtattak, meg animációkat raktak hozzá, meg minden. De itt az első is még ugye meg kell találnunk 5-öt. Igen, és akkor majd a végén így lesz teljes a cucc. Best catches on. Moths, drawn to the fire between them. No matter if the flame was desire, despair, or hate. I hereby resign from service as maid in house. Mary Smith. Mi van akkor, hogyha mi vagyunk Mary Smith? Majd a csaj. I can't stand seeing you like this. You're not well. You were sweating and shaking all night, and now there you are, locked in your workshop as usual. This whole tortured artist nonsense has got to stop. Igen, már kezdett a feleségének elega lenni belőle. Don't push me away. Kap be. All I asked for was an edible meal. At least one that had any taste. Nem érdekelsz. This is my house. You can't keep locking me in. You're so afraid of fire. How can you cut off the means of escape? Igen. Bezárta a dúdot. Amúgy. Oh, Suddenly igen. everything I find relaxing is a fire hazard. Most megyünk balra. Tehát lefele, ugye? Nem. Felfele, utána megyünk lefele. Defy death. Defy entropy. Defy the flames. Finish it! Finish it. Mortal Kombat. Okay. Here are the calculations you asked for. You need to also include the cost of lamps for every room. I don't care how much it costs. She's afraid of fire. We will have electricity, and that is that. Assza. Ez igazából csak bemelegítés volt itt, még a jobb jumpscare-ek most fognak majd jönni. Kíváncsi, hogy mennyit változtattak rajta, mert szerintem elég sokat. Tyú! Mi történt? A boa. Let's talk about the symbolic aspects of your work. I'd rather not. Why is that? A symbolism is a word that gets thrown around a lot, usually when people don't really know what to make of you. The worst question you could possibly ask me is, what did you mean by that? If it was that simple, I wouldn't have painted it. I would have just told you. Of course, we can talk in general about themes that have always inspired me. Duality, conflict. I think that all art revolves around some sort of struggle. Whether or not we're able to see it, of course, is an entirely different matter. Ez egy tükör, amin át lehet menni. Color. The life of painting. The soul. I need it. I need it to be perfect, striking, vibrant. Life, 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 fire!
Ez az asszonya. Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Elégett. Finish it. Here are the calculations. Igen, ez ugyanaz. Azt néztem most, ez ilyen elbaszott szar. Balra-jobbra? Balra-jobbra? Feltételezem ugyanaz lesz, bármerre is megyünk. Arra van egy lábnyom. Mintha lett volna valami. Menjünk a lábnyom felé. Ez egy loop lesz? Miért hallottam arra az oldalról sajtót, amikor nincs arra? Rákóczi! Rákóczi mindenhol ott van. Ezt mi nyitottuk ki, nem? És tudok ajtót nyitni. De nem ezt. Végre világos van. Azt a kurva. Ilyen sose volt az előző játék, hogy világos legyen. Ezért. I mean, I've seen you in my house so many times. And yet I could never find the courage to face you directly. Lice, mice, balls, bloody spots, hair, not mine. Where are the scissors? Engem a hang az, ami érdekel, hogy miért ilyen a hangja, mert ezt elvileg a festőnknek, tehát a jelenlegi főhősünknek kéne mondania. És olyan a hangja, mintha egy démon megszállta volna. Holott ilyenekről nem volt szó az előző részben. Morfium. Jót szerezett az öreg. Ó, hát oda nem megyünk. Az előbb nyitva volt, nem? I don't know. Hello. Ah. Becsukódott. Az meg. Jó napot. Should I follow? Which path? Aha, választani lehet. Tehát vagy ez az... Vagy ez a cucc, vagy pedig a festő. Eddig a festő részén indultunk el, nem? És ide írta azt, hogy should I follow. Nem pedig ide azt, hogy melyik út. Ja, jó, which path should I follow. De a festőt nézzük, nem? Hát... I always loved painting blood. Hogy mondod? Is this the right door for you? Lehet, hogy nem hiába várjátok. Tehát hallgassunk a játékra. Lehet, hogy nem hiába kérdezik. You always wanted to have a huge garden.
Green calmed your nerves, you said. Igen. Itt most a feleségére hallgat, ami viszonylag... Is this the right door for me? Itt meg ő kérdezi meg, hogy... Aha. Jó. Kövessük a festőt. Mindenféleképpen megkérdezi. Amúgy is ez lesz szerintem az Canvas elkasztató. crawlers, massive pulsating fur, poison to paint, fire, final solution. Szerintem az öreg megbaszódott eléggé. What the fuck? Mi a... Hogy a rákba kerültünk ide? Én nem vagyok benne 100%-ig biztos, de ez egy bug. Látszok, ez itt egy bug. Nekem úgy tűnik. Találtunk egy bugot. I need to fight the darkness. És nem menj bele, hát megégek. Hát hülye vagy. Gyertya. Meg kell gyújtunk? Találunk-e még egy gyertyát? Hát reméljük nem No esünk be. excuses, no accidents, no weakness. Just fire from the depths of your soul. Finish it! Igen, ray tracing-kel kurva jól néz ki a tűz. Menjünk erre. I never wanted it to come to that. But here we are. I will protect myself.